Dr. Fodor Réka ismét Karcagra látogatott. Gyakran erős az UVB-sugárzás. Gabonatermesztési szimpózium. Kocsikat rámolt ki Szolnokon. Jó estét kívánok! Ez itt a Nagykunsági Híradó, a Karcag Televízió napi hírműsora 2025. július 9-én 18 óra 5 perckor, amelyben Karcag és térségének híreit láthatják. Afrika a Nagykunságban. Újabb, a fekete kontinensről szóló köteteit mutatta be Karcagon dr. Fodor Réka. A missziós orvos számos olyan élettapasztalattal bír afrikai szolgálatainak köszönhetően, amilyeneket európai emberek többsége nemhogy átélni nem tud, még csak elképzelni is alig. Bár az internet hatására összement a világ, a fekete kontinens mindmáig csupa rejtély, egzotikum, titok. Afrikában szerzett élményeit, tapasztalatait már bemutatta Karcagon Fodor Réka, missziós orvos. 6 évvel legutóbbi író-olvasó találkozója után újra eljött a Nagykunság fővárosába, immár 2 kötettel gazdagabban. 12 évesen én Albert Schweizernek egy önéletrajzi írásába találkoztam azzal, hogy missziós orvos leszek, megszólított a Jóisten így, egy könyved át, és utána pontosan 30 évvel ez létre is jött, és erről a gyönyörű ugandai élményről szólt az első kötet, a második kötet pedig már Nigériában játszódik, ahol a férjem meg a nagyobbik lányom is elkísért, és 2019-ben együtt voltunk, ennek is a bemutatója megtörtént ma, illetve a harmadik kötet, ami egyébként most február 28-án jött ki a nyomdából. Úgy néz ki, hogy az első kiadás heteken belül el fog fogyni, és most rohanok majd a nyomdába holnap után, hogy megrendeljük a második kiadást. Hatalmas siker, ezt a német Lilla írta, azokról az atyákról, ösztöndíjasokról, gyógyult betegekről szól a könyv, akik megszólítódnak tulajdonképpen egy interjú kötet által, viszont mivel pont tavaly húsvétkor Lilla kín volt velem 2 hétig, ebből született egy útinapló is, úgyhogy ez igazából nem is tudom behatárolni, hogy micsoda a könyv, egyben útinapló, egyben interjú kötet, és az Anna lányom, aki közben 21 éves lett a fotósa ennek a kötetnek, amelynek gyakorlatilag több fotója a National Geographic-nak az októberi számában meg is jelent, mert annyira magas színvonalon vannak, ebben 32 kép van. Az Afrika 1-2-3 kötetet azok forgathatják haszonnal, akik kedvelik az útleírásokat, életinterjúkat, csodás gyógyulást megélt betegek visszaemlékezéseit. Egy olyan sokoldalú hölgy tollából, aki nem csak az események közvetlen közelében járt Afrikában, hanem gyakran maga is alakította azokat. A hosszú nyári nappalok kifejezetten jó hatással vannak az emberek hangulatára, és nem csak a kedélyállapotunkat, de az olyan élettani folyamatainkat is jelentősen befolyásolják, mint a D-vitamin szintézis. Azonban könnyen le is éghetünk, ha nem figyelünk oda. A forró nyári napokon elég gyakran magas az UVB-sugárzás, amire nagyon oda kell figyelnünk. A bőrrák és a szürkehályok kialakulásának veszélyei ezáltal mindenki számára közismertek. Tehát nagyon jó dolog a napozás, azonban nem szabad túlzásokba esni, hiszen a testünkre és bőrünkre nagyon káros lehet az erős UVB-sugárzás. Továbbá öregíti a bőrt, ráncokat, pigmentfoltokat okozhat a testünkön. A Beregfürdői strandon jártunk, ahol arról érdeklődtünk az emberektől, hogyan védekeznek a magas UVB-sugárzás ellen. 11 órától 4 óráig megpróbálunk árnyékos helyen lenni. Egyébként, ha napon vagyunk, mivel nekem főleg elég érzékeny a bőröm, van egy jó pár anyajegyem, így különböző faktorú naptejjel próbálunk ezen segíteni, hogy nehogy valamilyen káros dolog történjen a bőrömmel, vagy valamilyen betegséget összeszedjek, a melanómára gondolok elsősorban. A melanóma egy bőrdaganat, ami leginkább azokat az embereket érinti, akiknek világos a bőrük, és sok anyajegyük van. Hazánkban évente 2500 melanómás bőrdaganatot regisztrálnak, és sajnos egyre gyakoribb. A hatalmas hőségben mindenképpen magas faktorszámú fényvédőt kell használni, illetve napszemüveget, kalapot, világos ruhát kell felvenni, hogy elkerüljük a leégést.
Minimum 30-40-es naptejet kell használni, mert a mai napon kivételesen nagyon magas UVB-sugárzás lesz, 7,7-es állítólag, és akkor már igencsak kell védekezni. Gyerekeknek felnőtt még jobb az 50-es, de a felnőtteknek is 30-tól már tanácsos. Egy másik általunk megkérdezett strandoló elmondta, ő is nagyon szeret a napon kirándulni, de nem árt óvatosnak lenni. Én nagyon vigyázok, mert már 84 éves vagyok. Muszáj, most volt a szürkálya műtéten, úgyhogy erre most nagyon vigyázok, de hát ki kell jönni a levegőre, meg a napra, mert az nagyon jó. Egy utcán kerékpározó férfi a lehető legegyszerűbb módját választotta az UVB elleni védekezésnek. Kevesen vagyok a napon, meg kalapot hordok, ezért meg olyan helyre megyek, ahol hős van, vagyis ahol nem süt annyira a nap. Ha valaki esetleg mégis a napon szeretné tölteni az időt, az mindenképpen tartsa be az UVB-sugárzás elleni védekezés legfőbb szabályait. A mezőgazdaság aktuális témáiról szóló előadások hangzottak el azon a tanácskozáson, melynek a Szatmári Kft. Csarnoka adott otthont. Az eseményen készült felvételeink következnek. A Szatmári Kft. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Jászai-Kunszolnok vármegyei szervezete és a Jászai-Kunszolnok vármegyei Gazdakörök Szövetsége gabonatermesztési szimpóziumot és szakmai tanácskozást szervezett. A részletekről Huba Imre Csaba, a NAK és a Magosz Jászai-Kunszolnok vármegyei elnöke tájékoztatta televíziónkat. A mai napon itt egy szakmai szimpóziumot tartottunk, ami magába foglalta a gabona termesztés minden vonatkozását. A talajművelési rendszert, a gabonafajtákat, a termelési technológiát, a gabonatermesztés értékesítési lehetőségeit és a jövőbeni kilátásokat, lehetőségeket. Ráirányítottuk a figyelmet a gazdáknak arra, hogy az éghajlatváltozás következtében alkalmazkodni kell jobban a fajta használatra, a technológiával is alkalmazkodni kell, illetve a piaci viszonyokat mindenképpen úgy kell értékelni, hogy a minőségnek mindig lehetősége van a piacon. Mi jelent a legnagyobb kihívást a gabonatermesztésben jelenleg? A legnagyobb kihívás jelenleg a gabonatermesztésben a piaci lehetőségek jelentik, illetve hogy mennyire tudtunk alkalmazkodni az éghajlatváltozáshoz, és ami tulajdonképpen egy kicsit problémát jelent még mindig, hogy nem látjuk át Ukrajnából érkező gabona mit fog jelenteni a gabonapiacon, illetve milyen export lehetőségek kibővülésének a feltételeit, lehetőségeit tudjuk biztosítani, illetve a piackutatás eredményeit a napjainkban hogy tudjuk hasznosítani. A rendezvényen elsőként elnök úr köszöntötte a megjelenteket, majd Szatmári Zoltán, a Szatmári Kft. Tulajdonosa, az esemény házigazdája mondott beszédet, melyben elmondta, hamarosan egy újabb üzem létesül Karcagon. Nagyon fontos, hogy ez a konferencia, hogy itt van, nagyon örülök, mert itt Karcagon szeretnénk a következő malomnak a megnyitását év végével. Itt egy burgul üzemet szeretnénk átadni év végével a régi malom üzem helyén. Biztos lehet látni, már itt a helybeliek látják, hogy itt készül valami, hát év végével szeretnénk ezt az üzemet átadni. Ami azt jelenti, hogy további durumbúza őrlést szeretnénk itt folytatni. A szakmai tanácskozáson részt vett Szepesi Tibor városunk polgármestere is, aki elmondta, hogy térségünkben évszázados hagyománya van a gabonatermesztésnek, és nagyon fontos, hogy ezt a fiatal gazdák is tovább vigyék. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara pedig évek óta híd a termelők, a piac és a kormányzat között, és szerepe ma talán fontosabb, mint valaha. A szatmári malom munkája példát mutat arra, hogy miként lehet hagyományt és innovációt ötvözni, hiszen az Alföld gabonája nem csak múlt, hanem jövő is. Ha van, aki becsüli, feldolgozza, hozzáadott értékkel gazdagítja. Köszönjük szépen Szatmári úrnak és természetesen kollégáinak is, hogy Karcagon ilyen gyönyörű beruházásokat hajtanak végre. Karcag város önkormányzata mindig is partner volt a mezőgazdasági szereplőkkel való együttműködésben, és a jövőben is így lesz.
Hiszünk abban, hogy az agrárium nem leépítendő ágazat, hanem nemzeti érdek, amelybe befektetni kell tudásban, technológiában, támogatásban és természetesen bizalomban is. A rendezvényt megtisztelte jelenlétével dr. Fazekas Gábor Gyula, a Jászony-Szolnok vármegyei közgyűlés elnöke is. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves résztvevők! Nagy tisztelettel köszöntöm Önöket a mai napon, amely alkalmat ad arra, hogy a szakma képviselői, kutatók, gazdálkodók, feldolgozók és döntéshozók találkozzanak, tudást cseréljenek, és közösen gondolkodjanak a jövő kihívásairól és lehetőségeiről az agráriumot illetően. A gabonatermesztés hazánk mezőgazdaságának egyik legősibb, máig legfontosabb ágazata. A kenyérgabona és takarmánynövények termesztése nem csupán alapvető élelmiszerellátásunk záloga, de a hazai élelmiszeripar, exportgazdaság és vidékfejlesztés egyik erőforrása is. F. Kovács Sándor, térségünk országgyűlési képviselője beszédében elmondta, hogy a gabonatermesztés ma is a családok százainak, ezreinek biztosít közvetlen megélhetést, és közvetette mindenki számára kulcskérdés, hogy jó minőségű kenyér kerülhessen a családok asztalára. Ha a természet, az időjárás és a jóisten segít, akkor gyarapodik a búza, gyarapodik a mag, gyarapodik a gazdálkodó is. És hát a mostani kihívásokban, amikor az eső ritka vendég, hiszen látjuk azt, hogy nem csak ebben az évben, és nem csak a tavalyi évben, és nem csak a tavaly előtti évben volt sokkal kevesebb csapadék, mint amihez hozzá voltunk szokva, még a nehéz körülmények között is, ha járjuk a határt, a földek meg vannak művelve, be vannak vetve, gondozva vannak, mert az optimizmus, a jó időben, a jó termésbe való hit kiölhetetlen a magyar gazdákból. És a magyar gazda folyamatosan tanul. Évszázados hagyományokat, évezredes hagyományokat visz magával, de mindig valami újat tanul. Technológiában, vetőmagban, módszerekben valami újat. És az ilyen konferenciák is segítenek abba, hogy a gazdák újat tanuljanak, felkészüljenek a világ kihívásaira. Hubay Imre, az Agrárminisztérium mezőgazdaságért és vidékfejlesztésért felelős államtitkára elmondta, hogy a kormány kiemelt figyelmet fordít az aszály elleni küzdelemre és a piacok védelmére, ezzel is segítve a gabonatermesztés jövedelmezőségét és a gazdák megélhetését. Az Európai Unió tervezi, hogy olyan vízreformot hajt végre a jövő időszakban, ami a gazdálkodókat mindenhol, és nem csak a gazdálkodókat, egyáltalán minden Európában élő ember számára a vízhez való hozzáférés, méltányos áron történő biztosítás igényét veti föl. Tehát, hogyha azt nézzük, hogy ebben nincs nevesítve a mezőgazdasági vízhasználat, de hogyha a mezőgazdasági vízhasználatról beszélünk, akár állattartótelepek, akár öntözés, a mezőgazdasági vízhasználathoz való hozzáférést méltányos áron minden gazdálkodónak szeretnénk biztosítani. Az idén elindult egy aszályvédelmi akcióterv végrehajtása, amit a kormányzat, egy kormánybizottság az aszályvédelmi operatív törzs javaslata alapján fogadott el, és 4,7 milliárd forint azonnali átcsoportosítását rendelt el az Országos Vízügyi Főigazgatóság és igazgatóságai számára, akik ebből a forrásból nagyjából az éves öntözési igényeknek a dupláját fogják kihelyezni víz kontingens tekintetében, a dupláját helyezik ki a tájba, hiszen azt látjuk, hogy a klíma hűtéséhez rendelkezésre álló lehetőségen közül talán a vízkormányzás az egyik legkézenfekvőbb, és most hála Istennek van is a folyóinkban vízkészlet, és amíg a készletet megengedik, amíg a kritikus alá nem csökken a folyók vízhozama, addig mindenféleképpen megteszünk mindent, és minden forrást arra fogunk mobilizálni, hogy akár ennek az akciótervnek a kiterjesztésével a gazdálkodók tábla sarkáig el tudjuk vinni a víznek az útját, kitakarítsuk együttműködésben a gazdálkodókkal, a vízgazdálkodási társulatokkal, munkaszervezeteikkel, kitakarítsuk azokat a csatornákat, vízellátó harmadlagos műveket, amik még talán rendelkezésünkre állnak. A szakmai tanácskozáson tehát fontos szakmai kérdésekről, a mezőgazdaság aktuális témáiról szóló előadások hangzottak el.
A további előadások keretében a vetőmag és fajtaválasztás kérdéskörében mutatkoztak be hazai nemesítő intézetek, és információt kaptak a gazdálkodók a gabonapiac aktuális helyzetképéről, a betakarítási munkálatokhoz kötődő tűz- és munkavédelmi szabályokról. A szolnoki rendőrök elfogtak egy fiatalkorút, aki a város területén több autóból is lopott. A bíróság letartóztatta. A szolnoki rendőrkapitányság elfogató parancsot adott ki egy helyi tinédzser ellen, aki az utóbbi időben több vagyon elleni bűncselekményt követett el a városban. A megalapozott gyanú szerint a fiatal többször lopott, nyitva hagyott járművekből, de volt, hogy kávézóba tört be és kiürítette a pénztárgépet. A kapitányság egyik körzeti megbízottja azonban elfogta és előállította a fiút. A nyomozók 7 rendbeli lopásért gyanúsítottként hallgatták ki. Őrizetbe vették, majd a bíróság elrendelte letartóztatását. Eddig tartott napi hírműsorunk a Nagykunsági Híradó. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcaktv.hu weblapon. További tartalmakért kövessenek bennünket Facebook oldalunkon. Karcag és térségének híreivel várjuk Önöket holnap is. Viszontlátásra!